Bemutatnám a Concord Tab One készüléken a Minimotor Racinget, ami egy egyszerű kis autóversenyzős program, játék, viszont eléggé megterheli a kis videókártyánkat, kijelzőnket. Szépen látható, hogy különösebben akadásmentesen fut ezen a piacon jelenleg kapható, talán legolcsóbb tableten. Szépen látszik a porfelhő is, amit csap maga után az autó. És már csak az egykezes versenyzés fortéjait kellene megfelelően elsajátítanom. Ups. Előzzünk. Ó, még vízpárát is láttunk. Jó. Ebbe a kanyarba a következő körbe érdemes lesz megnézni a fáknak a szép 3D-s hatásait. És mindezt szépen, különösebb akadásoktól mentesen. Na, itt a fa! Szóval különösebb akadásoktól mentesen szépen viszi a készülék. Már csak nyernem kéne. Bátran javaslom mindenkinek, aki tabvásárlásban töri a fejét karácsonyra, hogy válassza ezt a készüléket, mert jó! Ez az első helyzet, a Concord Tab One. Ciao.